Dupla családi pótlék segíti a szülőket az idei iskola kezdéshez. A szeptember költséges hónap a gyermekes családok számára, ezért a kormány ingyenes tankönyvcsomagot és kedvezményes vagy térítésmentes étkeztetést biztosít. Augusztusban már elkezdődnek a tanévkezdési bevásárlások. A diákoknak évfolyamonként eltérő felszereléseket, füzeteket és tanszereket kell vásárolni. Átlagosan 15-20 ezer forintot költenek a szülők, de az 50-60 ezer forintos kiadás sem ritka, ha minőségi árut keresnek. A kormány ebben az évben segítséget nyújt a kiadások teljesítésére. Ezt Rétvári Bence államtitkár jelentette be még a múlt héten. Idén augusztusban kétszer is fognak a családok családi pótlékot kapni. Egyszer a rendes idő pontban, augusztus elején, a következő napokban, másodszor pedig augusztus végén, tehát még az iskola kezdés előtt. Pontosan azért hoztuk több mint egy héttel előre a családi pótlék folyosításának az időpontját, hogy az iskola kezdéshez szükséges akár tornafelszerelést, rajzfelszerelést, toltartót, ceruzákat, ruhákat, táskát, vagy bármi mást, amire szükség van az iskola kezdéshez, azt meg tudják venni a családok még augusztusban, és így pár nappal, egy héttel korábban tudjuk folyosítani számukra a családi pótlékot. Talán emlékeznek, hogy decemberben is van egy hasonló módosítás, akkor pontosan a karácsonyra való készülődés miatt van egy korábbi folyosítás. Itt egy héttel, 10 nappal korábban fog érkezni a családi pótlék. Idén szeptembertől még egy kedvezményre számíthatnak a szülők. Ezentúl nem csak az elsőtől negyedik osztályosoknak jár az ingyen tankönyv. A kormány térítésmentesen biztosítja a tankönyvcsomagot minden diák számára 9. osztályig. Erre a költségvetési forrás is rendelkezésre áll. Összesen 12 milliárd forintot fordít erre a kormány. Máté Szalka polgármestere, Hanusi Péter a vendégem, jó estét kívánok, köszöntöm. Én is csokolom. Máté Szalkán hány családot érintenek ezek az intézkedések? Hát Máté Szalkán 7500 háztartás van, és a háztartások döntő többségét ez valamilyen formában mindenképpen érinti. Az előrehozott családi pótlék, illetve az, hogy augusztus hónapban így duplán kapnak családi pótlékot a családok, minden családot érint gyermeklétszámtól függetlenül? Természetesen így igaz. A dupla családi pótlék mindenkit érint, és én azt gondolom, hogy a magyar kormány azért nagyon-nagyon kitesz magáért, és igyekszik nagyon segíteni az iskolakezdést, ami tudjuk, hogy egy nagyon nehéz hónap a családoknak. Tehát számos más formája is van. Ugye itt a bejátszásban hallottunk a dupla családi pótlékról, hogy kétszer kapnak családi pótlékot, a szeptemberit már augusztus végén megkapják a családok. Tehát itt van például a rendszeres gyermekvédelmi kedvezmény. Máté Szalkán csak nem 500 gyermeket érint ez a kedvezmény, és Erzsébet utalvány formájában iskola kezdés előtt 6000 vagy 6500 forintot ugye rászorultságtól függően kapnak ezek a gyerekek, amelyet szintén a központi költségvetés biztosít. Kik jogosultak erre? Máté Szalkán a szabályozás szerint azok a családok jogosultak erre, ahol a 28500 forintot az átlagjövedelem nem haladja meg. A jogszabály ezt a felső határt engedi meg gyakorlatilag, a települések ebben szabadon dönthetnek, mi értelemszerűen a maximum összeget határoztuk meg, hiszen minél több gyermeknek szeretnénk segíteni. A rendszeres gyermekvédelmi kedvezmény azért is fontos, mert itt van például a nyári gyermekétkeztetés is. Aki erre jogosult, a rendszeres gyermekvédelmi kedvezményre, az például a nyári gyermekétkeztetésben is részt vehet. Máté Szalkán ez is csak nem 300 gyermek. És hát ugye szeptembertől szintén ne feledkezzünk meg arról, hogy ezek a gyermekek, ez a csak nem 500 gyermek ingyen étkezik a magyar kormány jóvoltából, hiszen a költségeket szintén a központi költségvetés finanszírozza. Elhangzott, hogy van, aki kedvezményesen, van, aki pedig teljesen térítésmentesen étkezhet. Ez mitől függ? Mindenképpen a jövedelmi viszonyoktól függ, tehát ez az alap. És ahogy mondtam, ez a 28500 forint, ez egy nagyon fontos szám. Ez az összeg az Máté Szalkán, ami megválasztja, hogy ki milyen kedvezményre jogosult. Máté Szalkán mennyi összegből gazdálkodik az önkormányzat, illetve mennyit fordítanak ilyen célra a szociális keretből? Máté Szalkán a költségvetés nagyságrendje 3,5 milliárd forint dúlván. Ebben már a beérkezett Európai Uniós források is szerepelnek értelemszerűen. Ehhez képest nem tűnik nagy számnak az a 40 millió forint, amit mi szociális juttatásokra fordítunk. Viszont ez az összeg elég arra, hogy minden körnek próbáljunk segíteni, teljesen függetlenül attól, hogy most éppen iskolakezdésről van szó, vagy éppen egy karácsonyi
készülődésről is. Nem minden településen szokványos, főleg nem ekkora nagyságrendű településeknél, ugye Mátészalka a megye második legnagyobb városa, hogy például a szociálisan rászorultaknak és az időseknek, például időseknek rászorultságtól függetlenül egy karácsonyi csomagot is összeállítunk. Visszatérve a gyermekekre, ilyenkor Mátészalkán rendkívüli települési támogatást is adunk a gyermekeknek. Ugye a rendszeres gyermekvédelmi kedvezményben részesülők szinte mindenki beadja, de még olyan családok is, akiknek lehet, hogy a jövedelmi viszonyaik alapján kiesnek a kedvezményből, de valamilyen egyéb dolog miatt, mondok egy konkrétumot, mondjuk lakáshitele van, vagy adósságai vannak, ebből kifolyólag olyan helyzetbe kerül, hogy segítségre van szüksége. Mindegy 7-800 gyermek részére ilyenkor a gyermekekre tekintettel a szülők rendkívüli települési támogatást igényelnek, ami egy olyan 8-10-12 ezer forintos nagyságrend. Egyszeri alkalommal? Vagy így igaz, az iskola kezdésre tekintettel gyakorlatilag. Tehát ilyenkor van egy olyan szabályozás nálunk, hogy 3 havonta lehet úgy általában rendkívüli települési támogatást igényelni, viszont ez az alkalom, ez kivétel. Amikor az iskola kezdés van, akkor minden családra nagyobb teher jut, és a magyar kormánnyal teljesen egyetértve mi értelemszerűen mi a saját keretünkből is hozzájárulunk. És azért ez a 7-800 gyermek nem csak a kormánytól, hanem az önkormányzattól is egy jelentős támogatást kap. Én azt gondolom, hogy így talán egyszerűbb a szülőknek elkezdeni. Mondhatjuk, hogy ilyenkor iskola kezdés előtt egy picit lazább az elbírálás is? Így van, ahogy mondja. Tehát ilyenkor értelemszerűen mi is emberek vagyunk, és mindig magunkból indulunk ki. Mindnyájunknak vannak gyermekei, és értelemszerűen nem úgy nézzük a paragrafusokat és az önkormányzati rendeleteket, mint máskor, hiszen ez egy valóban nehéz időszak a családok életében. És én mindig azt szoktam mondani, hogy inkább ilyesmire költsenek a családok, amikor nő a gyermek, és új cipő kell az iskolába, új tanszerek kellenek, mint hogy nehogy Isten bármi más okból, például betegség miatt legyen szükség rendkívüli települési támogatásra. Erre mindig megfelelő előirányzatot biztosítunk a képviselőtestület tagjaival teljes egyetértésben. A családok szociális támogatása milyen stratégiai célt szolgál az önkormányzat számára? Nagyon-nagyon fontos a családok támogatása. A család egy megtartó erő minden tekintetben. Úgyhogy nem csak szociális téren, hanem akár éppen kulturális téren, bármilyen más téren a családok támogatása elsődleges. Egy dolgot viszont tudni kell, hogy mi azt mondtuk a képviselőtestület tagjaival, hogy azt viszont mindenképpen meg kell szüntetni, hogy mondjuk a támogatásokból mondjuk csak egy bizonyos kör 5-szörös, 6-szoros támogatást kapjon, kihasználva esetleg a jogszabályok, vagy éppen a mi önkormányzati rendeleteinknek a hézagjait. Mi azt mondtuk, hogy a támogatások csökken, tehát a támogatások összköltségét, az összforrást a képviselőtestülettel, ezt a bizonyos 40 millió forintot nem csökkentjük, felhasználjuk, viszont úgy, hogy minél több embernek tudjunk segíteni. Tehát minél több családnak próbálunk lehetőséget teremteni, hogy abban az élethelyzetben, amikor esetleg szükség van rá, települési támogatásra adhassanak be kérelmet, amelyet mi pozitívan bírálhatunk el. Tehát gyakorlatilag a mi célunk az volt, hogy a keret marad, nem csökkentjük, viszont a párhuzamosságokat, és mondjuk ki az esetleges igazságtalanságokat megszüntetjük, ehelyett minél több családnak igyekszünk segíteni minden tekintetben. Az előbb említettem például, tehát ahogy mondtam, a nyugdíjas korúak például 65 év felett már mindenki kap például karácsonykor egy kis segítséget. És én azt gondolom, hogy van olyan élethelyzet, amikor egy kis kedvesség, egy gesztus, egy pár ezer forintos csomag, vagy éppen ez a rendkívüli települési támogatás iskolakezdéskor, ez a 8-10-12 ezer forint, ez igenis nagyon-nagyon jól jön, és segíti a családokat. Van ennek szerepe a város megtartó erejében is? Én azt gondolom, hogy komoly megtartó szerepe van. Az emberek azt érzik, hogy egy kicsit jobban gondoskodunk róluk. Hál' Istennek nagyon sok szülőtől, nagyon sok gyermekes családtól, illetve nagyon sok idős embertől is az a visszajelzés van, hogy az elmúlt években egy kicsit jobban érződik az,
hogy emberként igyekszünk mindenkihez hozzáállni, és ez kiemelt szándékunk. És hagyd mondjam el, hogy ezek nem ilyen politikus, hangzatos szavak, hanem mi ezt valóban komolyan gondoljuk, és ebben a polgármesteri hivatal minden dolgozója személyesen is hozzáteszi a maga kis jó szándékát. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba. Én is nagyon szépen köszönöm.